majdnem elmaradt a kóstolás. Ilyen belül, látszik? Látszik? A színével, mint az állagával nagyon elégedett vagyok. Szórok rá egy kis korcukrot. Így. És akkor mehet rá egy kis epercsem a tetejére. Így ne folyj le. És akkor lehet a kilóknak adni. Tehát végülis ez a szénhidrát az egész igazából nem, ha nem eszel hozzá valami mást, akkor nem fogsz tőle hízni. Jó étvágyat! Köszönöm a figyelmet! Hello! Köszöntök mindenkit, üdvözlök mindenkit a csatornámon. Most egy ilyen osztrákos Topfen Magenknödel túrógombóc igazából. Tehát igazából csak annyi a különbség, hogy ez már így meg van pépesítve. Tehát nem brőz, nem rögös. Azt mondja, hogy beleteszem a tojást. A 25-nek a 250 g ez a túróféleség. Picit megsózom. Én igazság szerint mindig sósan készítem. Hozzáöntök egy nagyon pici olajat, olívaolajat. Három evőkanál gríz. Talán akkor kicsit könnyebben fogom keverni. Kezd alakulni az állaga. És 3 kanál liszt. A lisztre azért van szükség, hogy ezt tulajdonképpen összefogja. És akkor most ezt a tésztát kell hagyni egy picikét pihenni, legalább addig, amíg a víz felforr, még a vizet nem raktam fel, tehát szerintem egy ilyen 15-20 percig fogom hagyni, hogy pihenjen. Hagyjuk pihenni 15-20 percig. Mivel, hogy utólag jöttem rá, hogy nincs készen sem lemózsám, ezért azt gondoltam, hogy még soha nem csináltam, de most kipróbálom, hogy grízbe fogom beforgatni. Szerintem ugyanolyan jó lesz, vaj és olívaolaj, gríz, pici só, nagyon fontos, a grízt mindig meg kell sózni. És akkor elkezdem pirítani. Tippjeim: a gríz sűrű kevergetés közben kell megpirítani, mert ha itt hagyod, azonnal le fog égni. És kiszámíthatatlan, hogy mikor fog megpirulni, ezért legyen a kezed ügyébe víz és egy fedő. Ezeket mind készítsd elő. Másik tippem, hogy egy ilyen négyszögletes fakanállal kavar, ne kerekkel, mert akkor így többet tudsz elhúzni. Jobban bírod kevergetni, tehát nem így keverjük, hanem így. Kicsit lejjebb veszem a tüzet, mert elég jól pirul, de még egyébként nem látszik rajta semmi. Úgyhogy később jövök. Remélem már látszani fog egy picit a videón, hogy már kapott egy kis halvány sárga színt,
de még ez nem jó, mert akkor nem lesz gurulós. Mert a jó gríznek az a lényege, hogy amikor megduzzadt, akkor nem egy ragacsos valamit kapunk, hanem egy gurulós folyamot. Én szeretem, hogyha a gríznek van egy kis színe, úgyhogy még egy picit tovább fogom. Most itt ezeket a pillanatokat veszem, esetleg, hogyha unalmas neked, akkor lépj tovább. Görgesd előre, vagy forgasd előre a filmet. Igazából ez most már majdnem jó lesz, és itt következik az a pillanat, amikor fel kell önteni vízzel. Még egy picit. Nagyon fontos, hogy utolsó pillanatok következnek. Figyelem, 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 doppergés, minden, ami szerintem ez így körülbelül elég, de persze lehetne több is. Mindjárt kapcsolok egy másik villanyt, hogy jobban lássam. Aha, oké. Még egy picit. Mert egyébként egész más a gríznek az íze, amikor meg van pirítva. Tehát nem tejbe gríz ízű lesz, hanem ilyen pirított gríz ízű. Oké, és akkor most jön az a pillanat, hogy felöntjük vízzel. És abban a szent pillanatban letakarjuk, és elzárjuk alatta a tüzet. Ki van gombócozva. Most azért itt senki nem analfabéta, gombócot mindenki tud csinálni, most azért nem mutattam meg konkrétan. Közben mutatom, hogy a gríz elkészült, és hogy milyennek kell lenni a gríznek. Tehát a gríz állaga gurul, és nem egy ilyen akármilyen massza. Forrt a víz, és belerakom a gombócokat. Nem mindegyik gombóc egyforma, és nem is annyira gombóc. Van, amelyik inkább tojás, de nem az a lényege. Az a lényege, hogy ne legyen nagyon-nagyon folytós és nagyon-nagyon kemény. Miután belekerült az egész, mind az összes darab, 10-15-20 percig, attól függ, kell ellenőrizni. Mind feljött a víz tetejére, most fogok tenni egy próbát, kb. 10 perce főnek. Teszek egy próbát és megnézem, hogy megfőtte. Még kell neki főnie. Nem tudom, hogy mi látszik, vagy mi sem, de még igazából még a közepe nem jó. Úgyhogy még hadd főjön. Elkészült, szedem. Technikai malőr. Beszórogatom szépen, megfordulok, megforgatom, beszórom. Így.
van. Jöhet a tálolás. Készen is vannak, és most megszorom őket vaníliás porcukorral. Ez most mind édes lesz, mert az osztrákok ezt édesen eszik. Elég édes, tettem rá egy kis eper dzsemet, egy kis vaníliás cukrot még. És akkor jó étvágyat kívánok! Jó étvágyat kívánok! Majdnem elmaradt a kóstolás. Ilyen belül, látszik? Látszik? És ha már a grízes tésztáról beszéltünk, akkor gyorsan egy videóba 2 receptet is beteszek nektek. Remélem nem fogtok megsértődni. Úgyhogy akkor ez lett a grízes tészta. Hát egy kicsit egy ilyen menzás a tészta, mert én legtöbbször egyébként a legkézenfekvőbbnek a spagettit szeretem, de lehet lapos metéltel, kézzel gyúrt tésztával, házi tésztával, vagy bármivel. De most ebben az esetben, hogy mégis magát a grízpirítást és az abból elkészíthető grízes tésztát, hogy bemutassam, és már hát 1000 éve nem is ettem, hogy őszinte legyek. Látod? Tehát egy ilyen, tehát nem ragad össze, hanem így gurul az egész, és ez a lényege az egésznek. Mindjárt kitálalom, és akkor. Mint a színével, mint az állagával nagyon elégedett vagyok. Szórok rá egy kis porcukrot. Így. És akkor mehet rá egy kis epercsem a tetejére. Így ne folyj le. És akkor lehet a kilóknak adni. Tehát végülis ez a szénhidrát az egész igazából nem, ha nem eszel hozzá valami mást, akkor nem fogsz tőle hízni. Jó étvágyat! Köszönöm a figyelmet!